Amikor az Eldorádót játszottam, a fiam fél évig rettegett tőlem. Szegény gyerek akkor kamasz volt, és nagyon féltékeny volt például a filmbeli unokám. De a kislányom is, mikor felnőtt volt, mondta, hogy bizonyos, hogy ők elsírták magukat. De volt úgy, még akkor nagyon, akkor 4-5 éve, nem tudom, 4 éves lehetett, vagy nem tudom hány éves lehetett, a Krisztán 3-4, amikor bevittem magammal a színházba, és fegyelmezett gyerek volt, tudtam, hogy nem fog balhét csinálni, és hagytam, hogy ott mászkáljon, és ő bemászkálta a nézőtérre, és megnézte, hogy a papa mit csinál. És amikor jöttünk ki a színész művészbejáron, akkor egy hatalmasat egy kollégámba belerúgott. És megkérdeztem, hogy kisfiam, ezt miért csinált? Apát leütött. És akkor volt dolgom a kollégának mondani, hogy ne haragudj, ez, figyelj ide, ez. Hát átért a gyerek, de azt soha nem fogom elfelejteni, mikor a Bori lányunk talán másfél-két éves lehetett, és már tudott beszélni, hamar beszélt járt, és egyszer, ugye, még, hogy apa, hova mész, elmegyek színházba, és ugye a tévében meg néha szokott látni. De az még nem volt benne a színházban, még nem volt benne, olyan pici volt, másfél-két éves lehetett. Egyszer jöttem haza, és mielőtt beléptem az ajtón, a szobajtón, ő a tévében pont engem látott. Hogy ott nem őrült meg a lányom, azt úgy kellett ölelgetnem és mondanom, mindent el kellett venni, fényképeket, másik filmet bejátszani, mert a következőt csinálta, mint a 100 év magányban tudják, aki belenéz a távcsőbe, ezt így kapkod eléje, mert hogy itt vannak az emberek. Na most az Ursulának a férje, ugye? Vagy az élettárs. Na, és a Bori így nézte a tévét, és vett egy levegőt, és nem tudott több levegőt venni. Átnézett rám, hogy vissza a tévére, oda ment a tévéhez, és így mögé nézett. És vissza rám. Mondom, most, ha most nem magyarázom meg neki, a gyerek belőrül. És hogy el kellett ültetnem, át kellett beszélni. Hát persze, de hát a feleségem is, ezek szent asszony, hát kibírni ezt mellettem. Meg ráadásul én olyan, most erről nem beszéltünk, szóval én most lehet, hogy itt tartok, és remélem még előbbre is a Jóisten kegyelméből és a szabad akaratomból, de majd fogok előbbre is tartani, de ez nem voltam mindig így. Én voltam kétszer a pokol kapujában, drogügyben. Mert elhittem azt a nyugati blöföt, hogy nem tudom eljátszani a drogost, hogyha nem próbálom ki. Kétszer voltam a pokol kapujában. Nem tudom leírni. Valakik nagyon jól imádkoztak értem. Ha nincs szentgyónásom, nincs életgyónásom, nincs betegek szentsége, már nem élek. Úgyhogy tényleg nem hitvitaként, de ha nincsenek szentségeink, én már nem élek. Más keresztényként én már nem élek. Én már nem élek, én már halott vagyok. A szentségek ereje volt az, ami, az, tudják, olyan, mint a vegyszer, az vegytisztít. Szóval mindenkinek van bűnbánata, de bűnbánat szentsége csak annak van, aki elfogadja. És hozzájár. Az vegytisztítás. Ott nincs mese, ott nem radír és ott van a helye, hanem az... A heg ott marad, a lélekben, de azt csak az Isten látja. De ő megbocsátja, a heg az ott marad. A heg az ott marad. Az ott marad. Úgyhogy tékozló fiúként visszataláltam a szüleimhez. Tudják, ők tényleg tanárok voltak. Tudják, tanítani... Az azt jelenti, a szívre nevelni kell, az agyra okítani. A kettő együtt a tanítás. Morál és bölcselet. Biblia és Arisztotelész poétikája. Ez az egyetemes kultúra. Egyébként az Aquinói Szent Tamás teológia. Szerettem volna beiratkozni teológiára, filozófiára, Bolberichez is, mikor én ezt elmondtam neki, hogy fölött nincsen, minek filozófiát tartani. Azt mondja, nem kell neked még egy diploma? Minek? Hagyja, apa, de lényeget tudod. Mert azt mondtam neki egyszer, hogy Aquinai Szent Tamásnál nincs nagyobb filozófus. Azt mondja, persze. Az képest csak kihova tartozik a centrumhoz képest. Tehát annál nagyobb nincsen. Morál és bölcselet. Biblia és Arisztotelész poétikája.
Fidesz et ráció. Nincs mese. Mikor minket fölvettek a színészeti főiskolára, és én ezt otthon mindig ezt kaptam, és nekem ott ért össze egy zsidó bácsi, dr. Hegedűs Géza bácsi, az Isten áldja meg. Az Isten áldja meg. Nem tudok elég hálát adni neki. Soha nem fogom elfejteni azt az órát. Az első drámatörténet, és ilyen intelligencia órát tartott, tehát mindenféle műveltséget. Hát polihisztor volt. A hitelességéről. Tudják, miért jött haza a haláltáborból? Mert tanár emberként bement a rabbi a haláltáborba. És azt mondta a rabbi, emberek, két napja csönd van, a gyerekek nem sírnak. És akkor azt mondták a rabbinak, hogy rabbi, itt van hátul egy fiatal tanárember. Minden este földrajzórát, történelem, magyar órát, görög dráma, latin regék, ilyesmiket tart, órákat tart, és a gyerekek abba alszanak bele, nem az éhségbe. És akkor a rabbi azt mondta, hogy nem emberek, itt a sapkám. Mindenki akkorát tesz bele a fejed dagjából, amennyit akar. Mindannyian meghalhatunk, ez az egy ember, ameddig lehet életben tartjuk. Géza bácsi így úszta meg a haláltábort. Mindig mondom a Szabó Istvánnak, hogy István, csináljuk meg az Európer címmel Géza bácsinak a hazajövetelét. Hogy jött haza a haláltáborból? Hát ez valami fantasztikus. Akarja, majd azt is elmondom, de megírta regényébe egyébként, de zseniális. Most ez a Géza bácsi racsolt, szegény, annyit mászkált, meg erős dohányos volt, hogy a zokniát azt mindig olyan hévvel tanított, hogy föl alá leugrott az asztalról, mász jött, sokszor idáig lejárta már. Csak az ujjaim volt jobban, mert az zokni. Olyan aranyos ember volt. De ne kérem, és olyan élvezettel tanított. És az első óra következő volt. És ezt most, ha tehetik, adják tovább. Ha más nem, ezt. Ugye ez, mi színészek voltunk, de ez ugyanez a rendezőkkel is elfordult. De mindenféle más szakma vagy hivatásra is érvényes. Nyugdíjasra, öregre, fiatalra, munkásra, vállalkozóra, borászra, papra, mindenkire, színészre, orvos, mindenkire, gyerekre, felnőttre, mindenkire érvényes. De mi ott színészek voltunk, és ő komolyan vette a tanítást, és azt mondta, racsolt, kell, itt alkalmasint mindenki színész lesz, kell alkalmasint kiváló mester, színész szakemberek lesznek, kell alkalmasint többelkesnek, mint én, sajnos, eddig mindenki érti. Kell művész, mert a mesterszaki még nem művész. Művész, azaz hivatását teljesítő mesterszakember, hivatását teljesítő mesterszakember, csak az lesz önök közül, aki két könyvet elolvas, azt mélyen a szívébe zárja, és amikor itt megértette, összestimolja és ugáhozza, kem enélkül nem megy. A szíve a Biblia, az agya Arisztotelész poétikája. Ez a harmonikus, ez a kultúrélet, mert ha szétszakad, akkor kérem az agyasok hűítik a hiszékenyeket. Nagy divat! Szóval, amikor jól látott Péter, hogy amikor meghaltak a szüleim, akkor megváltozott az életem, mikor édesapám meghalt, az is nagyon nehéz volt, de amikor már mind a ketten, és tudom, hogy jó helyen vannak, meg Gregorián misét mondattam értük, az, tudják, az a halál után olyan papot kell keresni, aki 30 napon keresztül csak azért a lélekért imádkozik, és az kihozza, ha van baj. És akkor én kaptam is jelet, hogy jó helyen vannak. Azt nem tudom, hogy már ott vannak-e, de hogy jó helyen vannak, hogy ez a tisztító tüze, vagy a mennyország, ezt még nem tudom, de kaptam jelet, hogy mind a ketten jobb állapotban vannak, mint ahogy bekerültek. Pedig nagyon igyekvő két
nagyon rendes ember volt. De hát gyarló emberek vagyunk mindannyian. Szóval amikor elvesztettem őket, akkor lettem felnőtt. És olyan nehezen engedem el a gyerekségemet. Olyan nehezen engedem el, hogy majd belepistulok. Olyan nehezen, olyan jó volt. Szóval akár ő mutatta meg nekem Magyarországot, vele voltam először Felvidéken, vele voltam először Burgenlandba. Szóval, és amikor kinyílt a határ, akkor nem, persze ő is nem volt hülye, vett félretett pénzből, vagy kértően, vagy nem tudom, hogy hűtőládát vett meg, amit lehetett. De nem ez volt az első útja, hanem az első úton Máriacellbe vezetett. Nem csodálom, mikor először kivitt nyugatra, meg végre kaptunk, azt hitték az elvtársak, hogy kimaradunk. És mind az egész családnak megadták. Azt hitték, hogy na, ezek ki, nem maradunk, kész, vége. Visszagyűjtünk. De nem is értették, ezek hülyék, ezek. És amikor például az Eldorádóval Velencébe mentünk, akkor én kértem az állami szerveket, 89-ben a Velencei Filmfesztiválra mentünk, hogy ne repülővel küldessenek minket el, a Bereményi Gézát, meg az Andorait, meg engem, hanem adják ide a repülőpénzt, és majd én kocsival kiviszem őket, és meglepetést tartogattam, és a Andorai Petit is, meg a Bereményt is betettem a kocsimba, és akkor elmentünk hegykőre, ott aludtunk, és akkor másnap mondtam meg nekik, hogy egy nappal korábban indultunk, és úgy mentünk le Velencébe, hogy elmentünk a Mindszenty sírjához, Máriacellbe, és onnan mentünk le a Velencei Biennálira, mármint hogy a filmbemutatóra. És ez életem egyik legfinomabb útja volt. Sok finom út volt, de ez nagyon finom út volt. Na, nem is tudom, miért mondtam el. Szóval meg kell tanulni, tanítványnak lenni, és talán akkor tudunk tanítani. Az hitelesen. Mert ha nem hiteles a tanítás, akkor abból csak erőszak lesz. Akkor, ha nem hiteles a tanítás, akkor a szív vagy harmónia szétesik. És vagy agyasok leszünk, vagy hiszékenyek, vagy racionalizmusban szenvedünk, ezért hívják magukat IT-nek, ET, elvtárs és elvtársnő, bocsánatot kérek tőlük, ha bárkit bármilyen megbántok. Számomra egyébként egy hívő baloldali ember, ilyen nincs, de rendes baloldali embert ismerek. Rendes baloldali embert ismerek. A Jóisten előtt jobb helyzetben van, mint egy ramagy katolikus. A hívő baloldali, nem hívő, a rendes, mert hívő baloldali nincs. De hívő baloldali ember nincs, de rendes baloldali ember, tudják ki a rendes, egyébként van ilyen. Hadd mondjam ezt el. Csak jó kell olvasni a Bibliát. Egyébként drámapedagógia a Biblia. Arisztotelész politikája, mit, miért, hogyan hármas egység. Na kérem szépen. Mit akarok csinálni? Színész akarok lenni, borász, más. Miért? Mert szeretem. Akkor ahogyan, az már csak lelkiismeretesen lehet. De mit akarok csinálni? Színész akarok lenni, borász, nem tudom, orvos, nem tudom, vállalkozó. Miért? Mert sok pénz, csajok vagy fiúk, kábítószer. Úgy. Mindig látszik, hogy a hogyan, milyen miértre épül. Személy esetében meg kit, miért, hogyan hármas egység. Ez az arisztotelész politika. Tehát párválasztás, barátnőválasztás, társadalmi felelős választás esetben kit, miért, hogyan áll tegnap. Kit, miért, hogyan hármas egység. Miért? Azt látom. Tehát például, ugye szokták mondani, hogy a keresztény az ne politizáljon. Miért bűn? Akkor ő miért politizál? Politizálni kötelező. Politizálni, mint a poliszsal foglalkozni. Tehát ez honnan ered? A görög kultúrából. Poliszsal, a társadalommal, a városállammal. Politizálni, mint a poliszsal. Tehát, hogy én itt vagyok, az politika. Ha nem jöttem el, az is politika. Hogy vagyok itt? Ez itt a kérdés. És az miért jöttem? Azt föl lehet tenni. Miért? Mert talán van értelme. Mert Krisztus feltámadt, akkor van értelme. Tehát mit, miért, hogyan hármas egység, vagy kit, miért, hogyan hármas egység. Ez a, hogy hívjáknak az agyra? A szívre, az pedig a... Szerintem lejártam.
Szóval lehet, persze menni kell. Nyugodtan menjenek csak. Én köszönöm, mert csodálom, hogy bírták eddig. És a szívre pedig ott van a Biblia. És mi a Bibliának a közepe, morális közepe? A 10 parancsolat. A 10 parancsolatnak 2 táblája van. Már volt olyan magyar hely, ahol fel kellett hívnom a protestáns testvérek figyelmét, sajnos katolikus templomban is már láttam ilyet, évszázadok óta úgy volt fönn a szószéken, hogy az egyik táblán 5, meg a második táblán is 5. Hát a Mózes nem matematika órán volt, hanem hit és erkölcs tanórán. Az első táblán van 3 parancsolat, a másodikon meg van 7 parancsolat. Az első 3 parancsolat azok az isteni parancsolatok. A második 7 azok az emberi parancsolatok. Aki csak az első 3-at tartja be, az fanatizmusban szenved. Imádlak, Uram, a szomszéd olyan hülye. Ez a fanatizmus. És aki meg a második 7-et tartja be, az meg humanizmusban szenved. Én mindenkit úgy szeretek. És milyen törvény alapja? Hát csak úgy. Na most, egy rendes humanista még odaérhet, hogy az első 3-at is megérti. Egy rendes humanista. Mert a rendes humanista apádat, anyádat tisztelj, ne ölj, ne lopj, ne parázálkodj, másinek csak. Egy rendes baloldali másik táblát még nem fogadja el. De közben rendesen él. Ha onnantól elfogadja apádat, anyádat tisztelj, ne ölj, ne lopj, parázálkodj, stb. Ne csinálj természetellenes, stb. Másét ne kíván, stb. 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 Világos beszéd. A gazdag ifjú is, olvasták a Bibliában, a gazdag ifjú azt mondja, jó mester, mit kell tennem, hogy üdvözülj? Mit mond erre az Úr Jézus? Nem hagyja szó nélkül. Miért mondasz engem jónak? Ott egy kis szünetet kellem tartani. Erre azt kellett volna mondani a gazdag ifjú, mert te vagy az Isten. De nem mondta. Tudod, egyedül csak Isten a jó. Megint nem válaszolt a gazdag ifjú. Ott megint kell egy szünetet tartani. Az Úr Jézus azt mondja, tartsd meg a parancsokat. Visszakérdezem a gazdag ifjú. Máják át. És akkor az Úr Jézus elkezdi mondani. De az első 3-at nem mondta. Csak a második táblát mondta. Azt mondta erre a gazdag ifjú, én ezt mind gyermekkorom óta meg. Erre azt mondja az Úr Jézus nagyon, a rabbi, a tanító, nagyon megkedvelte. Hát, ha tökéletes akarsz lenni, menj el, add el mindenedet, és kövess engem. Meghívta a papnak. És bemutatkozott neki, hogy én vagyok az Isten. Nagy vagyona volt, elkújtorgott. De az Úr Jézus ez a papra vonatkozik. Aki nem pap lesz, annak is normálisan kell ezt élni. Menj el, hagyd el mindenedet. Tehát az Isten legyen neked az első, ne a pénz. Tehát ha valaki szülő, vagy nagyszülő, vagy a pap, nézzék, csak hogy megértsék. Egy papbarátom, görögkatolikus papbarátom haldokolt. 40 kiló volt vasárgyal együtt. Kérte, hogy imádkozzunk, böjtöljön, kérte. Sikerült, meghallgatta az Úristen. Visszajön. És akkor kérdeztem tőlem, mondd csak, volt haszna, érted már, hogy a jó Isten miért engedte, mert csontvelőrákja volt. De abszolút rendben, ma is él. Mondanám is, hogy mit csinál a görög katolikusok között, de akkor tudnák, hogy kiről van szó, nem hatalmazott fel, hogy elmondja. Bár örülnek neki talán. Azt mondta, hogy persze, rájöttem, hogy miért engedte meg a jó Isten. Na miért? Tudod, most jöttem rá, hogy mi a cölibátus. Én mindig szórakoztam a központi szemináriumban a római katolikus kispapokkal, hogy he-he, ti csak 6 szentséges papok lesztek, én meg 7, mert nősülhetek is, he-he. Tudod, most jöttem rá, mi a cölibátus lényege. Amikor úgy volt, hogy elbúcsúzom a családomtól, és én a másnap már nem élek, egy hétig voltam így, hogy haldokoltam, de a jó Isten megfordított, azt az egy hetet senkinek nem kívánom, abba az egy hétbe én csak apa voltam, pap nem.
azt senkinek nem kívánom, hogy a feleségem és a gyerekeim, hogy búcsúznak el tőlem egy héten keresztül. Azt senkinek nem. Akkor értette meg a Jóisten velem, és én beismertem, és bocsánatot kértem tőle, hogy mi a cölibátus lényege. Mert aki cölibátusban van, annak hiába gyűnnek bárki a környezetéből, aki elsőnek gyűn, oda megy éjszaka. De ha a gyerekem, a feleségem halálos beteg, és valakihez el kell menni, mert haldoklik, nem mehetek el, mert az apai szentségem előbbre való. A cölibátusban levő pap mindenkinek apja, anyja, testvére, gyereke, nagyapja, nagyanyja, unoka testvére. Mindenkinek, mint az Úr Jézus. Döbbenetes. Én is akkor értettem meg a cölibátus lényegét. Sokan azt mondják, hogy mi nem engedi meg a pápa. Sokkal nehezebb nős papként. Sokkal nehezebb. Az igaz, hogy nézzék, van az egyedülés és a magány. Egyedül az van, aki elszakadt az Istentől, és csak a bűnnel lehet. Magányos az, aki nem szakadt el az Istentől, de Istennel harmóniában van. A férje, a felesége, a családja, a közössége nem érti meg, de az Istennel harmóniában van. A magány az nagyon tud fájni, de nem reménytelen állapot, mert az Istennel harmóniában van a magányos. Aki egyedül van, az lehet bármilyen gazdag, bármilyen egészséges, az nagyon veszélyes állapotban van. Mert elszakadt egy bűnnel az Istentől, és ő nagyon-nagyon veszélyes, ő ott áll a pokol tornácán. És jobb, ha minél előbb elmegy gyóni. Csak itt jut eszembe, aki 2004. december 5-én önök közül nem ment el szavazni, mert mindjárt jön a 10 éves évforduló. Nem ment el szavazni, vagy nemmel szavazott, az nagyon hamar keresse egy rendes papot, és gyónja meg, bármilyen vallása van, mert különben, ha oda kerül az Isten elé, nagyon nehéz helyzetben van. A saját üdvösségét kérem, aki 2004. december 5-én nem ment el, vagy nemmel szavazott. Hát Ferenc testvérért imádkozunk, hát elég jó védőszentje van. Hát szerintem ilyen, nincs kétharmad rendben levő ember az országban. Hát gondolják, hát sehol nem történt. Hát én mondtam a Viktor testvéremnek is, meg az Anikónak is, furcsán néztek rá. Abba a pillanat, amikor a Ferenc testvér kimondta, hogy Mária levette rólunk a kezét, én aznap minden nap egy 10 rózsafüzért, ő érte is mondok, ma is elmondtam. Hát veszem el, dehogy. Fogyunk magyarok, térje meg, leszünk egyet többet. Hát ennyi jót a szamárságával senki nem csinált még. Hát volt kétszer kétharmad, ne haragudjanak, rendben levő. Van az országban kétharmad rendben levő, mikor 54%-a vallja magát kereszténynek, és jó, ha 10% gyakorol. De mondok kettő örömet. Szűzanya Medjugorjéba azt üzente jó 10 évvel ezelőtt. 9 busszal voltunk, én mondjuk voltunk, akik saját autóval mentünk, 9 pappal, a 9 buszból 5 határon túli busz volt, a 9 pappból 5 határon túli pap volt, és honnan gyűjtetek ennyien? És mondtuk, hogy Magyarországon, és akkor mondta a látnok, azt hiszem a Mária volt, hogy ennyi Magyarországon soha nem jött. Na akkor elmondok nektek egy örömhírt. Ez 2002 tavaszán volt, húsvét előtt. Azt mondta, menjetek haza és mondjátok el otthon. Azt üzeni a Gospa, az Isten szülőanya, azt üzeni, hogy túl vagytok az 1 millió magyar engesztelőn. Mi hallelujába kitörtünk. Amikor lelohadtunk, akkor azt mondta, én nem tudom, hogy ez mit jelent, de azt is hozzátette. Igaz, nem mind határon belül. Tehát nincs, 2001 húsvétjában nem volt határon belül 1 millió rendben levő hívő. De az Isten és a szűzanya határtalanul szeret minket. Mert Szent István magyarokat, cigányokat, svábokat, tótokat, horvátokat, szerbeket,
kunokat, jászokat, ruténokat, csángókat, székelyeket, románokat, úgy, ahogy ukránokat, ruténokat, úgy, ahogy van, ajánlott föl. Zsidókat, mindegy, akik itt van, aki a Kárpát-medence, úgy, ahogy van. És mi vagyunk az egyetlen nép, akit saját maga vesz körül. Olyanok vagyunk, mint az oltári szentség. Középen, mint egy szelet kenyér, leválasztották a héját a beléről. De a héjában több a vitamin. Ha nem volnának határon túli rendes családok, lassan be kéne a teológiákat zárni. Mindig mondom, amikor a határon túli magyarokhoz megyek, hogy tartsatok ki, mert ha ti összezsugorodtok, mi nekünk végünk. Akkor a bilincs bezár. Tartsatok ki, tartsatok ki, tartsatok ki. És mindig mondom az idejövő határon túli papoknak, menjetek haza. Ha elfogyott, menjetek haza. Jó, hogy itt vagytok, de menjetek haza, nem azért, mert sajnálom tőletek, sőt. De menjetek haza, mert elfogyunk. Elfogyunk. Ha a bilincs nem erős, összeroppan, de nyugalom. Pia atyának voltam a sírján háromszor, voltam akkor is, amikor ki volt bontva, megint ki van bontva, eltűntek a stigmái, stigmatizált 20. századi szent, aki Karel Wojtylának azt mondta, annak idején, mikor fiatal pap volt, hogy Karel volt, hogy nagy pápa lesz belőled. Na most ez a Pió atya, stigmatizált szent, most már két látomása volt Magyarországról. Az egyik az, hogy Magyarország körül több is korona volt, 56 volt beleírva, és vér csöpögött ki belőle. Ezt nem kell magyarázni. A második látomása, hogy Magyarország körül rózsakoszorú volt, és csodálatos fényesség árad ki belőle. És akkor azt mondták neki, szép-szép, de mi ez? És akkor azt mondta a Pió atya, hogy minden nemzet irigyelni fogja a magyart, mert innen fog felszállni az, ami megváltoztatja az egész világot. Jelentem meg kezdődött. Hozzá lehet csatlakozni. És már nem most kezdődött ez el, hanem az 50-es években, ahol egy özvegy, több gyermekes családanya meghalt, és ő kapta a szeretet lángot. Ez egy gyönyörű mozgalom. Azokban az országokban, ahol a püspöki kar elfogadta, ott így megy föl a kereszténység. Brazília, Mexikó, India, Fülöp-szigetek, Dél-Korea, Szlovákia, és folytathatnám. Mi nálunk Magyarországon, akik kaptuk, Ferenc testvér Mária levette rólunk a kezét című mondata után pár hónappal a bíboros atyánk, ott voltam a Jézus szíve templomban, 18 vagy 19. kerületben, Kispesten vagy Lőrincen. Több ezer hívő előtt és több ezer pap előtt az esztergomi egyházmegyére elfogadta a szeretett lángot. 2,5 évvel ezelőtt a szeretett láng konferencia itt volt Magyarországon. A világ összes tájáról jöttek hívők. Én két indián papot jegyeztem meg. Az egyik dél-afrikai volt, a másik közép-afrikai. Csak azért jöttek el Magyarországra, hogy elmondják, hogy ők ördögűző papok a dzsungelben. És az egyik meg a nagyvárosokban. Az is egy dzsungel. Kődzsungel. És azt mondta, mi ördögűző papok vagyunk, járunk az ördögűző konferenciákra, Vatikántól, pápáktól kapott engedélyünk van, de amikor az ördögűzés Vatikántól kapott minden eszközét használjuk, és nem megy el, akkor elővesszük a szeretett lángot, elmondjuk, és eltűnt. Mondják. Én nem tudom abba hagyni. Nap mint nap mondom. Szeretett láng rózsafűzés. Ne hagyják abba. Mondják. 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 Azok az országok, ahol a szeretett lángot elfogadják és mondják, így megy föl a kereszténység. Olyan eszközt kapta, Mária levette rólunk a kezét. Ugyan már? Hát gondolják meg, hogy a fiú megengedi, hogy az anyjáról Magyarország felelős vezetője így beszél, amikor Szent István azt mondta, hogy meghalt mindenki, Imike is meghalt. Mindenki, uram, hát akik kaptam, azok nálad vannak, mert nem csak Imre halt, meg volt még más született gyerekük. Gizella sem ment máshoz hozzá, hanem hazament és Bajorországba csinált egy apácarendet. Nem akart ő magyar királynő lenni egy hóhányó mellett, hazament, és apácarendet alapított. István meg azt mondja, öreg vagyok, hát mi már Gizikével nem lesz gyerekünk. Hát uram.
Márián keresztül fogad el ezt a nemzetet. Úgy, ahogy van. Nemzetet a bennelevő népekkel együtt. Úgy, ahogy van. Fogad el. Légy a mamájuk. Itt volt tatár, török, Habsburg, náci, szovjet. Most itt van a globalizmus. Én még itt a germán, szláv, latin tengerben semmi esély nem volt, hogy még mindig magyarul mondjak, hogy szeretlek, vagy bocsáss meg, uram. Semmi esély nem volt rá. Latinul már csak a tudomány beszél. Morva nyelven már nem beszélne. És folytathatnám. Mi magyarázza? Semmi. És 2001. augusztus 15-én megismételtük. Mádor Feri bácsi volt az ország államfője, és Áder Jani volt az ország gyűlés elnöke, Viktor volt a miniszterelnök, és úgy, ahogy van, hajóval föl Esztergomba, újra fölajánlás megtörtént. Van még egy 1000 évünk. Egyszer már kitartott. Az a kérdés, hogy 3001. augusztus 15-én melyikünk leszármazottjai tudnak ennek majd örülni. És ha akkora lesz a romlás, Mária nem hagy el minket. Mert ha ketten összejönnek a nevembe, én ott vagyok közöttetek, mondja az Úr Jézus. Lehet, hogy kettő marad, és az egyik Izrael lesz, a másik kínai, de a Szent Istváni lesz, nem Koppányi. Mert aki hiszi, hogy Jézus pártus magyar herceg, az vegye fel a betegek szentségét, amíg nem késő. Mert ez egy nagyobb bűn Mária országába, mint materialistának lenni. Mert ez most terjed, terjed, terjed. Ez a neobarbarizmus. Jézus pártus magyar herceg. Akkor mit csináljon a többi? Úgyhogy ébresztő, mindig mondom a testvéremnek, hogy ne csak azt mondd, hogy hajrá magyarok, hanem ébresztő és hajrá. Ébresztő és hajrá.